Sziasztok! Megnézzük, hogy mit tartogat számunkra a következő 7 nap, vagyis az előttünk álló 1 hét. Onnantól kezdve, amikor rád talál az a videó, onnantól kezdve érvényes rád. Megint 2 csoportot készítek, az egyik a gránát, a másik a fekete turmalin, tehát az 1-es és a 2-es csoport, és kezdjünk is hozzá. Lássuk, hogy mit mutatnak a kártyák az 1-es csoportot választók számára. A következő 1 hétre vonatkozólag miről beszélnek nekünk a lapok, megnézzük most, hogy hogyan és mint alakulnak a dolgok. Akik az első csoportot választották a számukra, mutatom. Az első, ami kijött, az a kelyhekötös, a csalódás lapja, aztán kijött a küzdelmekkel a botok ötöse, középre kijött a kelyhe 2-ese szerelemként, aztán kijött a botok ásza és a kelyhek ásza. Tehát 2 ötös, 2 1-es és középen a kelyhek 2-ese. Ezt most el sem tudom dönteni így elsőre, hogy ez most jó vagy nem jó, de nekem úgy jön most ezekből, hogy azoknál, akik ugye ezt a csoportot választották, és akikre érvényes az, hogy akik egy olyan kapcsolatban vannak, amelyikben éppen a gyász időszakát élik, mert hogy most megszakadt a kapcsolat közöttük, és ennek következtében rengeteg belső vívódáson mennek keresztül, mert úgy érzik, hogy ez a megszakadt kapcsolat, ez egy nagyon mély köteléken alapul, és ez nagyon sok fájdalommal és tényleg csalódással, küzdéssel, szenvedéssel járt, és jár még mind a mai napig. Viszont itt a középen a kelyhe 2-esével azt is jelentheti, hogy csak ti gondoljátok, hogy ez egy nagyon mély kötelék közöttetek, de azt is jelentheti, hogy jól gondoljátok, és ez mindenkire másként lesz érvényes. Viszont ami utána jön, a botokásza és a kelyhekásza, az megint csak 2 lehetséges dolgot is jelent, és azért mondom, hogy akik sokan nézitek, egyikőtöknél ez lesz az igaz, a másiknál a másik jöhet be. Tehát, hogy akik már mondjuk régóta élik meg ezt a csalódott, gyászos hangulatot, és sok mindenen átmentek eközben, sok fájdalmon és lezáráson, elengedésen, lehet, hogy ők már elérkeztek abba az érzelmi állapotba, hogy készen állnak egy új kapcsolatra, és a számukra a botokászával és a kelyhekászával egy hirtelen, váratlanul, nagyon nagy lendülettel beérkező új érzelmi kezdet jöhet egy teljesen új személy részéről. És a másik variáció pedig az, hogy ahol nem valódi lezárás történt, hanem csak mondjuk ilyen külön voltunk egy kicsit, hogy mindenki át tudja gondolni, mit akar valójában, időszakot éltetek meg, ott pedig lehet arról szó, hogy ez a régi kapcsolat, ez lángra kap, ez a régi tűz, ez újra feléled, és nagyon nagy erővel kezdi újra perzselni a lelketeket, a szíveteket, és megkérdezzük akkor, hogy
Itt a kelyhe kötösével arról kaphatunk-e valami plusz információt, hogy mi volt ez a lezárás, miért történt ez a lezárás, miért van itt ez a csalódás lapja, a gyászlapja, a fájdalom, ez az érzelmi borzalom. Hát kijött rá egyrészt a halállapja, másrészt pedig a kardokötösével a vereség. 3-5-ös lap. A 3-5-ös lap az 555 angyal számokban az a nagy változás jelenti, és a halállapja is egy nagy változást, egy nagy átalakulást jelent. Nagyon-nagyon harmonikusak ezek a lapok most így. Tehát lehetséges, mint mondtam, hogy egyes esetekben ez egy végleges lezárás volt, és azt sikerül feldolgozni, és így be tudtok engedni egy teljesen új szemét majd az életetekbe, amire így esély mutatkozik, de lehetséges, hogy ebben az egy hétben igazából csak ez a lezárás folyamata tud befejeződni, tehát az elengedésre sikerül végre pontot tenni, mert mindenki azt mondja, hogy engedd el, és olyan könnyen mondják ezt, de valójában egy elengedési folyamat az nagyon nehéz, hosszú, fájdalmas, sokszor neki kell futni, amire elérünk oda, hogy tényleg képesek vagyunk megtenni ezt az egészet. Legalábbis nekem ez a tapasztalatom. Én magam is nagyon nehezen tudom elengedni a dolgokat, függetlenül attól, hogy számtalan technikával próbálkozok, tehát nem könnyű, egyáltalán nem könnyű. Én ezzel tudok egyetérteni, ezzel tudok harmonikusan együtt mozogni, de lássuk akkor, hogy mit jelent itt a botokásza. Hogyha ott sikerült elengedni, akkor mit jelent a botokásza, és ha nem sikerült elengedni, mert nem is elengedni kellett, hanem átalakulni a halállapja, ugye azt is jelenti, hogy átalakul egy dolog, és ugye, mint ahogy mondtam, hogy kétféle variáció is lehetséges, de itt megnézzük, hogy a botokászára milyen plusz információt kapunk. A botokászára kijött a korongok kettesével a változás, és a botok 8-asával a gyorsaság. Tehát nagyon harmonikusak ezek a lapok. Elképesztő, hogy milyen. Tehát van 3 5-ös, 2 2-es, 2 1-es, és akkor a 8-as, tehát az 5 2 1 az meg 8. Tehát szám numerológiailag ez annyira nagyon szép, harmonikus. És a botok kettesével, a korongok kettesével ugye a változást mutatja, a botok 8-asa pedig a lendületet, a gyorsaságot, és mint mondtam, a botokásza is a kelyhekászával együtt, tehát valami hirtelen belendül, hozza maga az érzelmét, a tüzet, a szenvedélyt, és a botok 8-asával ez nagyon hirtelen és gyorsan fog történni. Úgyhogy én nagyon remélem, hogy sokan közületeknek, akik ezt így végig szenvedték már, amit ott a lapok mutatnak, azok bőven megérdemlik, hogy végre valami szuper jó dolog történjen az életükben, és ezek a lapok így most, ahogy már a végére érünk, azt mutatják nekem, hogy ez egy nagyon szuper jó dolog, és kívánom, hogy minél többötöknek ez így megvalósuljon, és tényleg berobbanjon ez a csodálatos kelyhekettes érzelem az életetekbe. Köszönöm, hogy itt voltál, megnézted, lájkolsz, feliratkozol, megosztod a videót, a véleményedet, és egyébként is a létedet is köszönöm. Minden jót kívánok nektek, sziasztok! Ó, de jó, nagyon szép, nagyon tetszett ez a kirakás.
és megnézzük akkor a második csoportnak, hogy számukra is ugyanilyen szép dolgok érkeznek-e, vagy esetleg nekik másról szólnak a lapok. És úgy üdvözlöm azt, aki a második csoportot választotta, és lássuk is, hogy mit hoz a jövő hét számotokra. Úgy kezdődik, hogy a siker lapjával, tehát a botok 6-os, hát jól van, nem biztos, hogy be is engeditek az életetekbe ezt a sikert és győzelmet. Ugyanakkor jön a kardok lovagja, a maga lendületével, az uralkodónő és az érmék 4-ese a ragaszkodásával. Ezek úgy mondanám, hogy megint csak, hogy így első ránézésre nem mondanám, hogy egyértelműen, hogy jó vagy rossz lapok. Viszont úgy kezdődik, hogy valamilyen siker az megérkezhet, és a botok 9-esével nem vagyok benne biztos, hogy ezt ti bemeritek engedni, bemeritek fogadni, elmeritek hinni, hogy ez tényleg sikerült? Tehát tényleg csak ennyi kellett hozzá, hogy sikerüljön? Ez biztosan nem lehetséges így. És a kardok lovagjával itt pedig inkább ezt a kritikus dolgot érzem. Tehát, hogy elkezdenétek megmagyarázni, hogy amiért védekeztek a beengedéstől, tehát a siker beengedésétől, itt a kardok lovagjával valójában ezt a belemagyarázom, ésszel megpróbálom megmagyarázni, hogy miért is ne fogadjam el ezt a sikert, ezt az örömöt, ezt az ünneplést. Erről most az jut eszembe, hogy például nem merünk elégedettek lenni az életünkben, nem merjük megélni azt sem, hogy így, mint ahogy van a sikert. Hogyha valamit jól csináltunk, akkor nem merjük megélni ennek az örömét, mert ha ezt így nyilvánosan tennénk meg, vagy így felvállalnánk, hogy mi úgy érezzük, hogy megérdemeljük a sikert, akkor úgy hisszük, hogy azzal mi öntelté válunk, az mások szemében az negatív dolgot vált ki, és ez meggátol bennünket abban, hogy tényleg kiélvezzük ezt az örömöt, és tényleg megéljük azt az elégedettséget, ami tulajdonképpen járna nekünk akkor, amikor valamibe beletesszük a munkánkat, és meg is lesz az eredménye. Körülbelül az, amire számítottunk, és beletettük a munkánkat. Ezek az, hogy nem merjük megélni ezt az elégedettséget, nem merünk örülni a saját sikerünknek, mert akkor azt mondják, hogy önteltek vagyunk, meg beképzeltek vagyunk, és ezt nem merjük felvállalni. Ez nagyon régről, ősi mintákból származik, és például egyházi tanításokból is, hogy hát a szerénység az ami dicsérendő, és tényleg, de nem az a szerénység, amikor a valódi eredményt nem merjük megélni, hanem ne legyünk tényleg túlzóan önteltek, vagy ne legyünk túlzóan elégedettek, ne legyünk túl megelégedettek, mert a megelégedettség az azt jelenti, hogy befejeztünk valamit, az elégedettség az pedig azt jelenti, hogy ahova most értem, az ott elégedett vagyok, de ez arra ösztönöz engem, hogy továbbra is ugyanilyen szépen is jól dolgozzak, és továbbra is ugyanilyen szépen is jól csináljam a feladataimat, és akkor az eredményt fog számomra hozni. Úgyhogy ez a hosszú
mondás, így az elégedettségről, és a kardok lovagjáról, meg a védekezésről. Ez azért volt szükséges, mert az uralkodónő követi a kardok lovagját, és az uralkodónő csak akkor tudja megélni ezt a minőségét, hogyha ezt a sikert, ezt a győzelmet, ezt, amit mi magunk megteszünk magunkért, vagy a munkánkért, vagy a családért, vagy a párunkért, ezt akkor tudjuk igazán kiélvezni, hogyha merünk örülni a dolgainknak. És itt a végén a ragaszkodás lapjával, az érmék 4-esével azt érzem én ebből, hogy merjük elengedni ezt a ragaszkodást. Tehát, hogy ez ilyen túlzás, ez a védekezés, ez a túlzás, ez a szerénység, amit mutatunk, ráadásul legtöbb esetben azért álszerénység is, mert ott belül szerintem nagyon gyakran előfordul az, hogy úgy magunknak gratulálunk, de félünk attól, hogy mit szólnának, megszólnának bennünket, hogyha ezt így ki is mutatnánk. Megkérdezem itt a botok 9-esét, hogy mit tudhatunk meg erről, kapunk-e valami bővebb információt. Nem, a botok 6-osára kérdezek rá, hogy milyen siker lesz ez. Megtudhatunk erről valamit pluszban. Milyen siker lesz ez? Kijött a szerencsekerék és a toronylapja. És ez nagyon érdekes, mert a szerencsekerékre azt reméljük, hogy az egy jobb irányba változik meg az életünk. És utána megkapjuk a tornyot, és ez pedig általában azt szokta jelenteni, hogy hát valamit, amit nem akartunk eddig például elengedni, akkor azt kirántják alólunk, és minden dől le, amit eddig felépítettünk. És én nekem most így a 2 lapból az jön, hogy akkor tudjuk megélni a valódi szerencsét, akkor tudjuk megélni a sors kegyét, amit nyújt felénk, hogyha mi magunk döntjük le ezt a tornyot, és nem várjuk meg, ameddig ránk dönti az univerzum, az égiek ezt a dolgainkat, hanem mi engedjük el azokat, ami miatt például labilis ez az építmény, vagy például most, ami még eszembe jut a toronnyal kapcsolatban, hogy nekiállunk gyakran fejleszteni a lelki életünket, a szellemi dolgainkat, ugyanakkor meg az alapjaink, a földhöz, a családhoz, az ősökhöz való kapcsolatunk az nem túl jó, a pénzhez való viszonyunk nem túl jó, a kapcsolataink is oda vannak, és ez tulajdonképpen ez is labilissá teszi a felépítményt. Ez olyan, mint hogyha a mesékben szokott lenni a kacsalábon forgó vár. Na most milyen stabil az az épület, ami egy kacsalábon áll, és akkor ott van mellette az a hatalmas nagy valami. Ha nincsen más alátámasztása, akkor az könnyen kibillenhet. És én nekem most ez a kép jött be belőle, hogy ez a torony is ezt szolgálja, hogy nézzük meg, és erre hívják fel most valójában a lapok a figyelmet, hogy nézzük meg, hogyha valamit sikerült elélni, és jól mentek a dolgok, vagy jól mennek a dolgok, akkor nézzük meg, hogy ezek a dolgok elég stabilak-e, megállnak-e maguk lábán, és lehet-e rá nagyobb dolgot, nagyobb tornyot építeni, vagy ha nem, akkor építsünk szélesebb, stabilabb alapokat neki, hogy ne dőljön ránk, amikor megérkezik az égi áldás a szerencsekerékkel. És
És akkor ez most nekem így kapcsolódik ide a botok 9-éhez és a kardok lovagjához, ez a szerencsekerék és torony, hogy ismerjük fel a kardok lovagjával azt, hogy mi az, ami miatt mi nem merünk örülni ennek a sikernek. Lehet, hogy például azért nem merünk, mert tudjuk, hogy ez nem túl stabil. Nem vagyunk benne biztosak, hogy ez hosszú távon is megállja a helyét, és akkor erre szolgálnak ezek a lapok, hogy felhívja a figyelmet, hogy akkor nézzük meg és erősítsük meg a falainkat, az alapjainkat. És még kérnék szépen a kardok lovagjára, kijött a botok 7-es és a főpap, és a botok 7-es is egyfajta védekezést jelent, ott nem csak magunk ellen, hanem a külvilág ellen is védekezünk, és a főpap pedig a belső hitünkre való támaszkodást jelenti. Ez valahogy nekem ez, amiről eddig beszéltem, ez összhangban van azzal, hogy nézzük meg, hogy a hitünket tudjuk-e ezekre az alapokra felépíteni, amivel most rendelkezünk, vagy meg kell erősítenünk, és bár ez a pillanatnyi siker, ez ne vegye el a kedvünket, merjünk kiélvezni, de legyünk kritikusak is magunkkal szembe, és ha kell, akkor még erősítsük meg. És akkor még megkérdezem itt az uralkodónőt, mert az előbb az jött, hogy arra kérdezzek rá így fejbe. Ó, igen. Az uralkodónőre kijött a kardok 8-asra és a kardok 4-ese. Igen, tehát az önszabotázsnak tehát a saját magunkat nem engedjük ki teljesedni, ennek a meggyógyítása, ennek az elengedése, ez ami nagyon fontos lesz. És akkor ezek a lapok erről beszélnek, tehát, hogy lesz valami kisebb öröm, siker, győzelem, amit megérdemlünk, merjük megélni, de vizsgáljuk is meg egyben, hogy mi az, amin változtatnunk kell, hogy megvan a kellő alapja ennek az egésznek, mert csak utána tudjuk felépíteni rá később a stabil hitünket, a stabil elköteleződésünket, hogyha ezt meggyógyítjuk, és elengedjük azokat az önkorlátozó és befolyásoló dolgokat, amelyik ezt megakadályoznák. Mert hogy ott van a szerencsekerék, és ha meg tudjuk ezt csinálni magunkban, belső folyamatként, akkor a sors is az oldalunkra szegődik, és megadja azt a löketet, hogy az a kerék menjen már a pozitív dologba. Nekem most így ezek jöttek erről. Köszönöm, hogyha itt vagy, meghallgatod. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és ha megosztod a véleményedet, a videót, és mindenkinek minden jót kívánok, és sok erőt, kitartást és bátorságot ehhez, hogy meglépje, mert ehhez kell azért bátorság, de mindenki nagyon erős, tudom, ott legbelül. Úgyhogy minden jót kívánok nektek, sziasztok!